Na, szép jó reggelt mindenkinek! Sanyi vagyok. Na, akkor elindulunk haza Magyarországra. Reggel hajnal 5:30. Jó esetben ilyenkor szoktam lefeküdni, úgyhogy most ez nekem kurva korán van. Na, a terv az, hogy Tipli a komphoz. Onnan Németország, aztán haza. Időben vagyunk a komphoz mindenhez. Elvileg esőnk nem lesz. Úgyhogy haladunk. Végre elindultunk. Hát itt Angliában nagy sok videózás nem fog történni, mert szerintem kurván tök felesleges van. Úgyhogy majd szerintem jövök vissza a kompról. Azért még ezt is megmutatom. Amúgy 7. hó 28-a van, tehát ekkor indulok haza. 7. hó 28. Ezen a hülye szigeten 10 fok. 10 fok. 7. hó 28-án. Amúgy biztos, hogy érdekes lesz, átmegyek Németország túl, oda majd 30 plusz lesz. De itt 10 fok. Mert csak ennyit akartam így bejelentkezni, amúgy A12, minden faszal haladunk. Gyerekek, kb. 9-10 mérföld és ott vagyunk a kompocskánál. Még az utolsó úton megállunk, megitatjuk kis tehenet, aztán Tipli tovább, megyünk a komphoz. Jaj, alig várom már, hogy elhagyjam ezt a szigetet. Na, és itt lesz a benzinkutunk. A dobozra oda kell figyelni. És közel mentem az autóhoz, azt a kurva dobozt nekem meg kell szokni, hogy rajta van. Na, akkor meglöttyintjük egy kis üzemanyaggal, aztán Tipli tovább. To say the least, so far from a superstar, and my daydreams are killing me. Feel like I'm losing my mind. I'm never feeling okay. Good days are so hard to find. Just help me numb all the pain. One step from dying, my angels keep it at bay. Can't blame the people for trying. Na, meg volt, útlevelet megnézték, átvesszük itt a kompjegyet elméletileg, és utána megyünk a komphoz.
151 kell nekünk. Hát, szerintem, ha egy pár perccel hamarabb jövünk, akkor még ez a kompát itt volna. Ez még csak most fog elindulni. Na mindegy. Így is elértük a időben lévő kompot. 9:30-assal megyünk. Na, mehetünk is fel a kompra. Tök királyság. Nagyon hamar leálltak róla. Majd én megmondom mindjárt, hogy merre. Fasza. Van az a baj, hogy később fogunk lemenni. Aha. Hova? Ide? Hát csak ide. A motor fent van. Also dickeste steht. Itt van. Jedes wieder nicht. Hier lauter bekannte Gesichter. Was macht ihr denn wieder hier? Kann doch nicht wahr sein. Keresünk valami szimpatikus helyet, azt leülünk. No, invece che lì. Tak mamy jakieś przed tunelem stali w shoppingu. चलो आप खड़े हो
Na, ezek már a francia partok. So come da dai? Ehi. Mehetünk lefelé, szuper! Hú, de fasz a idő van. Megjövünk! Francia földön vagyunk. Ez az! Jaj, várjunk, a 30 az itteni 30. És már erre figyelni kell.
nem kell. Most ki fogja fújni a szél. Minden valahogy elvezetek be. Így. Azt mondja, hogy rappel 90, akkor rappel 90-nel menjünk. Ezt bedugjuk. Így, ezt kapcsoljuk meg. És utána megyel már. Na végre. Na hát itt azért már meleg van. Ott megy előttem a koma, ugyanilyen eressel, mint ez a kompon találkoztunk, mikor vártam a kompot, akkor ugyanilyen, mint az enyém, még évjáratban is, annyi, hogy az övé fekete. Megy haza németbe, azt mondta neki még egy olyan 450 km. Angliában volt valami találkozón a csávon. Na haladunk, mindjárt beérünk Belgiumba. Kb. 1-2 perc, és akkor már Belgiumba leszünk. Haladás van, hál' Istennek nincsen nagy forgalom, az idő is tök jó. Igazából olyan über nagy meleg sincs. Picit, mint a fújna a szél, de az nem vészes. Minimálisan. Ó, most nem lehet lelátni, ide tették ezt a szart. De kár. Pedig nem tök jó, mikor le lehet nézni. Kamionból jobban kilátni, mint így. Hát jó, semmi extra. Kárnak kapcsoltuk be a kamerát. Ja, mindegy. Azt mondja, hogy Bundesrepublika Deutschland, itt vagyok én. Na, itt van. Ez német. Na most innen meg már lehet menni, akkor nyugodt. Ó, úgy látom, lehet. Csávókám is elindult, úgyhogy innen meg már lehet haladni. Jaj, te, de jó. Na, 300 is lehetne. Annyit nem megy szegénykém. Nem is ér, jó van neked a 100 ezeket. Micsoda? Ja, hogy itt most csekkolgatod, mennyi? Ja. Testvérem, menjél már lefelé. Jó van, sziasztok! Ja. Na végre Németországban vagyunk és haladhatunk! Hé, hülye gyerek! Na megtankoltunk, újra úton, haladunk, minden rendben, eddig.
van továbbra is. Német autópálya, tök unalom. De hát ezt is meg kell csinálni, na. Nem lehet mindig kanyarogni. Na már leszek később. Nincsen. Jó van, semmi van. Jó, oké. Ja, pont itt vagyok a reptérnél. Csak mondom, már felhívlak, hogy kiértél, meg minden rendben van. Én kiértem minden. Jó van. A német határon még sem volt kint rendőr, határon sem senki. Az majdnem 1 óra volt, még átjöttem. No, az igen. A magyar határon kint álltak az osztrákok, 5 perc alatt átértem. Aha. Jaj, nagyon szép ez a kurva reptér. Az egyik legszebb szerintem Európában, ez a Frankfurt, hát ez valami gyönyörű. Ah, ez olyan szép. Az a váróterem, az a jaj, úgy néz ki, mint a hajó. Az nem a váróterem, az a szálloda, az a Hilton Hotel, ami úgy néz ki, mint a hajó. A váróterem a másik oldalt van, a jobb oldalon. Az a hajó alakú, az a hotel, igen, az a Hilton. Hilton, azaz, Hilton, igen. Szeretett benne gátlaizik a Aha. repülőt. Ilyen jó. Hát így jó. Jaja. Jaj, láttam egyet-kettőt, igen. Én is ettől parázok. Kicsit bekapcsoltam a kamerát, mert szerintem ez tök jól néz ki, ez az alakút, ahogy így bevilágít a fény. Kicsit későn kapcsoltam bele. Ja, nem, ott a másik. Szerintem tök jó. Amúgy azért vannak itt szép tájak, nagyon szép tájak. Valami kis tavacska, patakocska, folyócska valamicske volt, de tök szép hely. Van időm nézelődni, mert mindenhol is 80-as tábla, meg 100, meg 120. Jó, hát nem mindenkit érdekel, de amúgy van. Mindjárt megyünk tankolni. Texendorf. Mikor vagyunk? Nem előzködünk. Itt maradunk mögöttük. Lassan jön az este. B8, nem tudom, 9 körül itt már biztos sötétedik, úgyhogy lassan jön a sötétség. Jön a sötét óra. Sokat nem kameráztam, úgyhogy nem tudom lesz ebből, vagy milyen hosszú, rövid, milyen videó lesz.
Az is valami picike kút, ott se lesz nekem kaja. Ottan se lesz léberkéze. Na de mindegy. Na, megtankoltunk, és volt léberkéze, úgyhogy meg is kajáltunk. Úgy, kezdjük, bassza meg. Jó. És. Nem elfeledtük a köztyűt. Táska. A pipi. Elméletileg 250 km. Röhkenbach, ott fogunk alukálni. Jó, de szép hangja volt. Ó, jó le tudunk kimenni mögé, már csak a hangjár miatt is hallgatni a hangját neki. Jaj, de jó esett ez a kis kaja, nagyon fasza volt. Csak csípett, és utálom a csipőset, na mindegy. Na ez van, unalmasság, haladunk. Na hát akkor én szerintem megint lelövöm a kamerát, mert itt aztán sok minden nem fog történni már megint. Eddig sem nagyon történt semmi, szerintem eztán se fog. Na, haladunk, mindjárt lemegyünk az autópályáról, még 6 kilométer, aztán onnan elvileg nem sok, 15-20 perc, onnan összesen 24 perc Römbach, ott fogjuk töltni az éjszakát, megpihenünk, aztán hónap indulunk tovább. Bár meg kell hagyni, tökre jól érzem magam, egyáltalán semmi nem fáradt, nem fáj. Igazából szerintem minden gond nélkül le lehetne tolni ezzel a motorral azt a 2000 pár száz kilométert röhögve. Azt mondja, hogy eddig ma mentünk 754 mérföldet. Azért már igencsak 1200 km és tökre semmi. 19 fok. Még a üzemanyag is éppen elég lesz, úgyhogy minden faszán.
Azért nem megyek már most gyorsan, hogy elég legyen az üzemanyag. Kényelmesen, meg még utána holnap a benzinkútig. Egyedül megint a nyakam az, amin érzem, hogy egy kicsit nem vészes, de úgy érzem, hogy az úgy tartja ezt a sisakot, na. Meg a fejemet. Na, itt lemegyünk, aztán megyünk, kanyargászunk. Bár sok minden nem fog látszódni belőle, meg kurva sötét van. Én szerintem semmi konkrétan, bár nincs kizárva, hogy valami látszódni fog. Megpróbálok minél többet reflektorozni. Stop tábla. Ennyi. Megálltunk.